Pénzeső mobilon 1 perc alatt. Már is mutatom, hogyan. Nyisd meg az applikációt, majd menj az új projektre. Válasz ki egy fekete hátteret, majd importáld be a szerkesztőbe. Ezután átfedésként add hozzá azt a videót, amiben szeretnéd megjeleníteni ezt a pénzeső, pénzrobbanás effektet, majd menj a háttér eltávolításra, és az automatikus eltávolítást válaszd. Várjuk meg, amíg a program befejezi a műveletet, majd ezután állítsuk pozícióba ezt a videót, méretezzük akkorába, amekkorába szeretnénk megjeleníteni. Majd átfedésként adjuk hozzá ezt a pénzrobbanás effektünket, amit ezek után szintén méretezzünk be, forgassuk el, és helyezzük el ott, ahol szeretnénk, hogy a videóban megjelenjen. Ezt mindenképp méretezd akkorára, hogy kitakarja a vásznat, mert akkor fog jól mutatni. Hogyha ez is megvan, és elhelyezted oda, ahova szeretted volna, illetve megvan a méret is, akkor az alsó eszköztáron keresd meg a réteg lehetőséget, koppints rá, és állíts be egyes rétegnek ezt a pénz animációt. Ha ez is megvan, akkor okézd le, és valójában ezzel majdnem el is készült a videónk, de van még pár dolog, amivel egy kicsit ezt fel tudjuk dobni. Az alsó eszköztáron keresd meg a módosítás lehetőséget, és egy kicsit állítunk a színeken. Itt válaszd a görbét, majd a zöldet, és az egyenest egy picit görbítsd el abba az irányba, ahol ilyen kis zöldes színt ad ugyebár a pénznek, és ezáltal jobban néz ki. Valahogy így. Hogyha ez is megvan, akkor lépj ki innen, okézd le, és nincs más dolgunk, mint egy jó kis hangeffektet hozzáadni. Írd be a keresőbe azt, hogy Cash Register, és a találatok között válasz ki egy olyat, ami neked tetszik. Add hozzá a videóhoz, majd pozícionáld be úgy, hogy szinkronban legyen a pénz robbanás effekttel ez a hang. Hogyha ez is megvan, és minden szinkronban van, akkor valójában el is készült a videó. Ha pedig tetszett, akkor kövess be, iratkozz fel, nyomj egy lájkot, és szeretettel várlak a Facebook csoportomba is.